Behajtjuk, elhúzzuk magunk fele. Éppen tanulják a paksi önkéntesek katasztrófavédelmi szakemberektől, hogyan kell homokzsákokból védművet építeni ezen az évekkel ezelőtti felvételen. Erre a tudásra nagy szükségük van, ha árad a Duna. A 2013-as árvízi védekezésnél be is bizonyították a civilek, milyen sokat tudnak tenni, ha összefognak a hivatásos szervekkel. 22 ezer önkéntes dolgozik a katasztrófavédelem irányítása alatt Magyarországon. A lakossághoz viszonyított arányuk európai viszonylatban is magas, ráadásul a Tolna-megyei szervezetek különösen aktívak, évi 200 bevetésben vesznek részt, mondta Jackovics Péter, az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság veszélyhelyzetkezelési főosztály vezetője a polgári védelmi munkaműhelyen. Bármikor bekövetkezik egy váratlan katasztrófa, egy enyhe földmozgás, vagy egy villámárvíz, vagy egy vihar, ahol mondjuk egy tetőfóliázásra van szükség, vagy az átereszeknek a vízé kiszivattyúzásába szükség van olyan önkéntesekre, akik ezt a tevékenységet szakképzettség, felszereltség útján képesek ellátni. A hivatásos, a civil és az önkéntes erők együttműködése fontos, hiszen azzal lehet biztosítani a lakosság védelmét, mondta Balázs Gábor, a Tolna-megyei Katasztrófavédelmi Igazgatóság főigazgatója, aki éppen ezért tartja fontosnak a polgári védelmi munkaműhelyet, amit másodszor rendeztek meg Szekszárdon. A szakmai napon olyan témákat vettek sorra a szakemberek segítségével, mint a klímaváltozás és az ENSZ klímakonferenciáján kitűzött célok. Célú kell kitűzni azt, hogy másfél fok alá szorítani a globális felmelegedést, vissza kell szorítani a széndioxid kibocsátást, és ez az a világon mindenkinek a feladata, nem csak Magyarországnak. Megnézzük azt, hogy Tolna megyében itt mit tehetünk, vagy országosan mit tehetünk. Ez a katasztrófák elleni védekezésben, főleg ugye itt a természeti erők hatására kialakuló veszélyekre gondolok, mit tehetünk, milyen válaszokat adhatunk. Felmérések szerint a szabadtéri tüzet általában emberi mulasztás okozza, sok esetben a növényi hulladék elégetésével kezdődik, vagyis ha az ember odafigyel erre, megelőzhető a tűz, és még a környezetet sem szennyezzük.